Akurla gidiyor bastanlar. Szevasztok, szevasztok, csákom, bákom, mi a helyzet? Itt a Sárkány bácsi beszél, és hű, hát volt már egy jó ideje, hogy nem szóltam hozzátok, meg semmi videó, meg se semmi, de hát nem tudom, lehet már kezdek kiöregedni az egészből. Na mindegy, igen, amúgy egyébként jól látjátok, GTA online-ozok, tökre el vagyok vele, márciusban kaptam rá, mint kisgyerek a cukorkára, és igen, természetesen nem tudok mindent benne, de amit tudok, azt megmutatom, ugyanis most üdvözlök mindenkit. Ma a Caio Perico Heist-tól fogunk egy olyan glitchet alkalmazni, amivel gyorsan meggazdagodhatsz, ugyanis kb. Ilyen 8 perc alatt ilyen másfél milliókat szedhet el össze, vagy többet, attól függ, hogy milyen a lootod Caio Pericón. Szerintem ez a heist senkinek sem ismeretlen, főleg azoknak, akik régebben játszanak ezzel a játékkal. Én alig mondom 2 hónapja, de szerintem az úgy... úgy, ahogy arányos. Nem tudom. Na de mindegy, itt vagyok vágatlanul, hát akkor kezdjünk is bele. Na hát természetesen az lesz az első dolgunk, hogy belépünk a CEO-nkba. Én belépek. Igen, ott is van ez a CEO. Jó kis magyaros nevet adtam neki. Na mindegy. És ugye ez senkinek nem ismeretlen, tehát itt van a koszotkának a screenje, hogy akkor most milyen inteleket kell összeszedni. Itt vannak a preparation-ök. Illetve itt van a finálé. Na azt fogjuk meglicselni, hogy ne tudját, tehát ne kelljen preppelned többet, hanem mindig csak finálézzel egyből, tehát magát a heistot csináld. Na de megnézzük, hogy ez hogyan is néz ki. Tehát akkor megmutatom a preppeket, hogy mit kell megcsinálnotok mindenképpen. Az approach vehicle a koszatkánk lesz, itt csak ezt az egyet csináljátok meg. A felszereléseknél szükségünk lesz egy plazmavágóra, egy új lenyomat szkennerre, és egy lángvágóra, illetve a plazmavágót kihelyettesítheti a safecode, amennyiben kötvényeket kell ellopnod, szóval, hogyha nem plazmavágó, akkor safecode, ez a három mindenképpen kell. Illetve weapon loadoutra pedig szükségetek lesz az agresszor típusú fegyverekre, és vegyetek rá suppressor, tehát hangton pitót 5000-ért, így szabadon lövöldözhettek vele, ami nagyon jó, és igazából ennyi. Illetve itt van még egy ilyen preparation, hogy fegyverek, extra páncélzat, légitámogatás, halljátok, nem kell. Ezekre ne költsetek semmit, meg ne csináljátok, meg ne húzzátok rá az időtöket, azokat csináljátok meg, amiket mutattam. Na, hát mondjuk a fináléről, és megnézzük, hogy hogy fogjuk fel setupolni ezt a heistot. Igen, magamba megyek, nem kell armort se venni. Szó szerint ott írta, hogy 500-ért vegyetek armort, nem kell megvenni. Nem azért, mert sajnálom a pénzt, hanem nem kell megvenni. Tényleg, majd meglátjátok, hogy ezt miért mondtam. Itt a finálé, igen, magamba megyek, megközelítő jármű koszatka lesz, behatolási pontunk a drainage tunnel lesz, ezt úgy lehet lefényképezni, hogy közvetlenül a Rubio birtok alatt is egy rész mögötte van. Leúsztok a vízzel, és lefényképezitek, de majd úszás közben megmutatom nagyjából, hogy hol van. Tehát amikor adatokat gyűjtötök a szigetről, behatolási az megint a tunnel lesz, menekülési jármű megint a koszatka lesz, mert nem kell lesz hozzá egyáltalán elmenni, és így a menekülés is glitches. Beállítsátok az időt nappalra, hogy mindent lássatok, nem kell itt este mászkálni, mert az őrök nagyon bombák, és a fegyver nyilván az agresszor, és tegyetek rá mindenképpen tompitót. És ennyi, tehát ez sem kell itt, hogy te most felveszel ilyen, igen, segítenek ilyen airstrike-kal, supply drop, mester, semmi, ezekre az emberekre nem kell költeni. Ennyi volt, folytatás, és ready. Úgyhogy nagyjából szerintem megmutattam, hogy hogyan kell felpreppelni, meg hogy miket kell beállítani ehhez a heisthoz. És most vágatlanul megmutatom nektek a megfelelő kombinációt, hogy ez hogyan is fog nekünk itt működni, kérem szépen. Amit látjátok, buvárkodunk, és ha már buvárkodva közelíted meg, az már nagyon jó dolog. Értelemszerűen kerüljétek ezeket az aknákat. Jaj, jó van, kussolja. Imádom. Ez sajnos el kell, hogy tűrjem. Na de mindegy. Eltűröm, és mellette akkor bemutatom, hogy hogyan kell megcsinálni. Na itt van ez a kis barlang itt közvetlenül a birtok alatt, és egyrészt mögött. Ide beúsztok, és körülvágjátok. Így van. Na, itten vagyok. Na,
Most azokhoz szólok, akik jobban tudnak GTA-zni tőlem, mert ugye szinte majdnem minden ember. Most sokan gondolom, azt mondjátok, hogy hát ez nem is így kell, a szigetről jobb megközelítés, és lootoljátok a szigetet. Jó, rendben, én ezt elhiszem, hogy jobb meg minden, de az én szakavatott véleményem szerintem magát a házat az sokkal érdemesebb lootolni, még magadba is. Főleg az én módszeremmel, amit majd be fogok mutatni, csak még nem tartunk ott, mert kurva lassúak vagyunk, de még időben vagyunk, az a lényeg. És akkor itt felmegyünk. Na ott tartottam, hogy akkor itt felmegyünk, megvárjuk ezt a kurva lassú animációt. És azutána, amikor már megint a karakteremben leszek, ott nagyon figyeljetek, hogy hogyan csinálom, mert tényleg én ezzel a módszerrel armor nélkül is, akár egy tárral is elindulnék Caio Pericózni, mert egy tárból meg lehet csinálni az egészet. Na, itt is vagyunk, innen kezdünk, és akkor megyünk szépen erre, előveszük a kis pisztolyt. Mondom, a kis pisztolyt. És ezt azért pofán lőjük. Ki is dobott valami kulcsot, amire nem lesz szükségünk. Azt azért is lelőjük. És akkor itt végig megyünk. És aztán itt végigfutunk. Végigfutunk. Felmegyünk itt a lépcsőn szépen. Megvárjuk azt az őrt, akit mindjárt becélzok, csak... ott megy. Fehérbe ott virít. Gyere szépen. Nagyon jó. Nagyon szuperek vagyok. Ezt a kamerát szétbarmoljuk. És... ha nézzétek a radart, bal oldalt láttok egy ilyen vörös koponyás, nagyon rossz arcú fickót, azt mindenképpen ki kell lőni, mert ő nem a területet őrzi, ez a terület leszar, ő a társait őrzi. Minden társa az el fog megnézni, elmegy, hogy megnézze, hogy nem-e halt meg, vagy valami. Közben, amíg vártok rá azt az őrt, akit kilőttem, azt is kilőhetitek, amennyiben oda megy, akit az előbb lőttem le. Itt van ez a Juggernaut, vagy ahogy mi hívjuk, Behemoth, ezt mindenképpen le kell lőni, és megmutatom, hogy működik. Súnyi módon mögé lopóztok. Hú, majdnem elbasztam. Tehát, ja. Ezt is nagyon be kell gyakorolni, mert amit látjátok már, én is majdnem elcsesztem, de tökéletes példa volt ez, hogy megmutassam, hogy hogyan is lehet ezt elcseszni. Sajnos mellé lőttem egy iciri-picirit, ezért majdnem rám fordult, de megoldottuk. Ezt azért itt kilövitek. Nagyon szuper, és kidobta a kapukulcsot, arra szükségünk lesz. Úgyhogy minden létező kulcsot begyűjtöttünk. Itt elmegyünk, kivárjuk ezt az őrt. Nagyon szuper. Egyébként lopakodni meg egyáltalán nem kell. Futhattok így, mint az őrült, amennyiben már ninják vagytok. Mármint a lopakodás. Ezt a festményt itt ellopjuk. Egyébként alapjáraton a festmény értéktelen, amire nektek szükség van, az az arany lesz. Csak én azért lopom el, mert meg akarom tölteni a táskámat, és hogy miért akarom megtölteni a táskámat, azt majd később elmondom, de most nem ott tartunk. Szóval igen, hogyha tudtok így lootolni, akkor egy festményt magatokba elcsortok, vagy bármit, hogy megtöltsétek a táskátokat. Menjél már, légy szíves. Aztán ezt a széfet itt kilopjátok. Nagyon szuper. Kiloptuk a széfet is. Itt találjátok meg a második biztonsági kártyát, amennyiben ketten vagytok, és ha valaki nem tudta volna, ebben a fiókban itt meg lehet találni egy bizonyos Rubio pisztolyt, ami úgy működik, mint az AVP C16-ba. Egy lövés, egy élet elment, nagyon jó, csak annyi a szar, hogy egy töltetű, és ne felejtsétek el fegyvert váltani, mert ilyenkor a Rubio pisztoly van a kezetekbe. És igen, tehát visszaváltottunk meg a tompitósra, itt várunk egy kicsit, mert amott az őr erre jön, akit nem kell lelőni így már, hogy megvan az összes kulcs. Ott felül láttak, hogy hackkelni kell, oda kell állni hacket. Nem, felejtsétek el, ott nem kell semmit se hackkelni. Itt kiugrotok, nem kell foglalkozni azzal, hogy sérültetek, sőt nem is sérültem sokat furcsa módon. És akkor bemutatom az egyik kedvenc trükkömet, ami a Caio Pericót teljesen elbaszarította, a glitchelést. Ami úgy fog működni, hogy ide beállunk, FPS módba átváltunk. Addig állunk be, amíg el nem tűnik a levél a képernyőből. Előveszük a kamerás mobilunkat, a Samsung Galaxy S10 Edge-et, kinyitjuk a kamerát, bezárjuk a telefont, és... hoppá, azaz. Át is buggoltunk, nagyon ügyesek vagyunk, és már itt is van az arany előttünk, nem kell ez, két ember, lootoljátok kifelé a picsába. Ennyi. Meg is töltöttük a táskánkat, amire szükség van, és ezt majd megint később mondom el, hogy miért, mert most... nem most a dolgokkal kell foglalkozni, de a táskát megtöltöttük.
Várjatok? Ja igen, arra. Néha én is elvesztem az orientációmat, hogy merre. Na szóval itt lementek szépen. Ezt kinyitjátok. És igen, amit láttátok, ott a fal glitchelte, amennyiben ügyesek vagytok. Aztán itt hackkelünk egyet. Na a hacket megmutatom, hogy hogyan csináljátok meg gyorsan, pofon egyszerű. Csak töltsön be. Itt úgy kell hackkelni, kérem szépen, hogy kikeresitek itt a legfelsőt. Ez megvan. És itt is a legfelsőt keresitek ki. Itt is a legfelsőt keresitek is. Úgy van, hogy amikor így váltogattok, ezek egymás után jönnek. Tehát, hogyha ez itt most a legfelső, ha én átváltok, akkor az a második lesz. Tehát nem kell itt összehasonlítani semmit, mert ezek sorrendben jönnek. Tehát ez volt most a harmadik, első, második, harmadik, negyedik. Ennyi volt. Tehát ezek sorrendben mennek, ahogy váltogatod. Így ezért egyszerű hackkelni az egészet. Felül ugyanez a hack, és ott nem kell megcsinálni, mert ott három van, és csak elrabolja az idődet. Tehát ott nem kell megcsinálni az irodába. Felejtsétek el. Itt végigmentek. Láncot átvágjátok. És akkor ellopjuk a gyémántot, és még mindig nem vettek észre minket, ami nagyon szuper. Na szóval kiírom, alássam. És akkor elvesszük. Nekem most gyémánt a mai lootom. Ezt szépen elvesszük, mert hát miért ne? Bocsánat, nem figyeltem. Fontos, hogy ne hevítsétek túl, mert az őröket ezzel is tudjátok riasztani, hogyha túlhevül a plazmavágótok, nem szabad. Türelmesnek kell lenni vele. Na, még egy vágás. Szuper. Egyébként összvisz 5 vágás, és meg is van. És akkor most jön a menekülés, megmutatom azt, hogy működik. Na, gyerünk már. Oké, itt felmásztok. Erre mentek. Szépen, óvatosan. Bocs, ez a telefonom volt egyébként, hogy hallottátok, nem tudom, mindegy. Itt elmentek. Még az őt sem kell pofálni, nyomtok egy E-gombot. Tehát a Bumbler néz, nem felé semmi, aztán megvárjuk ezt az animációt. És akkor nem sokára jön a glitch, amit majd csak később fogok mondani. Vagy akár mondhatom most is, csak először hadd meneküljek ki. Igen, kimenekültem, és akkor megmutatom, merre kell menni. Itt nyugodtan elmentek sík egyenesen. Azt az egyet ott pofán csűritek. Azt a motort elhozzátok. És beleugrattok a vízbe. Megfordultok szépen. És itt óvatosan le ne essetek a motorról, mert az is csak időt veszítetek. Itt erre mentek szépen. És beleugrattok a... Jajajajajaj. Ezt beszélem, mert a bokrok is megállítják ezt a böszme motort. És fogjátok magatokat, és ha nincs előttetek sem, akkor fogjátok és beleugrattok a vízbe. Yeah. És még pénzt sem vesztettem, úgyhogy... Nagyon jó. Itt végigúztok, és kerültek az aknákat egyértelmű. Oké. És a glitch úgy működik, hogy egy bizonyos pontnál ki kell húzni az interneteteket. Én ezt most meg fogom csinálni. Na gyerünk. Hadd meneküljek már. Itt vannak a halacskák is. Itt is egy csomó hal. Mi ez a sok hal? Na mindegy. És akkor én most mindjárt... Aha, na most fel kell, hogy álljak a géptől. Most fel kell, hogy álljak. Úgyhogy nehezen fogtok hallani, nekem most ki kell húzni az internetet, hogy a glitch működjön. Na itt is vagyok, és igen, amit láttátok, hogy nekem most nincsen internetem, így, úgy, amúgy, igen. És akkor most visszatesz minket a játék az eredeti GTA-ba, ugye? Hogy kilép a sessionből, és akkor most visszamegyünk ugye magába a GTA 5-be. Tehát itt vagyok, ugye a jóreg Franklin Kamával. Na, én most megállítom. És akkor most vágok egyet, amíg vissza nem csinálom az internetemet, mert most nincsen.
Na itt vagyok, vágtam egyet, itt vagyok ugye Franklinben, minden, Simeon is hív, hagyjál már békén. Nagyon jó. Visszamegyünk GTA Online-ba. Play GTA Online, Invite Session Only, és akkor ha jól csináltuk a dolgokat, akkor most fog jönni a varázslat, amiről beszéltem nektek. Csak ezt most megvárjuk, de így vágatlanul, hogy láthassátok. Csak akkor vágtam, amikor ugye mondtam, hogy visszahozom az internetet, mert ahhoz kell egy idő, és a szarakodást nem akartam felvenni. Mert ugye az egész internetet kitéptem a falból. És ha minden igaz, akkor most jön a varázslat. Remélhetőleg. Bár nem tudom, hogy miért nem akosztott kárni éledek újra. És itt is van a varázslat, nézzétek meg, megkaptuk a pénzt, Elite Challenge is sikerült, úgyhogy Heist Passed, akkor nem muszáj a koszatkán újraéledni, csak akkor, hogyha nyilván nem akarsz odáig elutazni. És igen, tehát itt van, nézzétek meg a zsebemben lévő pénz, és a számlámon lévő pénz, amit most szépen felteszünk, látjátok, itt is van. És akkor most egy olyat fogunk csinálni, hogy elmegyünk szépen a koszatkára. Nagyon szuper, ezt a pénzt is feltettük, és így működik a glitch. Hagyjál már békén. Kéne nekünk nem, csinálunk egy session gyorsan. És nem tudom, valamiért átállítódott, hogy a hotelemben éledjek újra. Holott a koszatkán szerettem volna, de akkor átmegyünk a koszatkára. Igen, koszatka, koszatka. Értsd már meg. Jó, nagyon szuper. Nem tudom tényleg, hogy miért itt élettem újra. Mindegy, bemegyünk az online-ba, nincs kedvem a koszatkáig elutazni, úgyhogy most vágatlanul elmegyünk a koszatkáig. Új session, megint privát. De ez már gyorsabb lesz ez a betöltés, ha minden igaz. Gyerünk. Aha. És akkor most belépünk a CEO-ba, és megnézzük az asztalunkat szépen. Kell. De bocs, meg kell lépni a CEO-mba. Belépünk a CEO-mba. Csak az előbb bizonytalan voltam, azért voltam kusba. Mert bal oldalt kiírta, hogy Pavlo majd újra felhív, hogyha a Caio Perico ismét alkalmas. És nem. Nézzétek! Készen vannak a prepjeim, teljesen vágatlanul mutattam be. És megint mehetek finálézni. Itt is van start. Ennyi. El van indítva, pedig az előbb tettem fel nem tudom hány milliót a számlámra. Na jó, csak másfél milliót. Na de mindegy, nézzünk gyorsan most egy izét, egy számlát. Hogy az a pénz. Na és nem, 19 millió van, mert ugye az előbb 17 millió volt. Hamutatom itt is, hogy jobban láthassuk. Igen, megkaptam. És még a prepjém sem vesztek el Caio Pericoro, szóval így működik. Na szóval, hát ennyi lett volna az a videó. Vagyis nem, bocsánat, nem ennyi, hanem most vágjunk egyet, és akkor megmutatom, hogy ez konkrétan hogyan működik. Lehet, hogy őrültségnek hangzik, és bonyolultnak is, de ahhoz, hogy ez a kis cirkusz, amit az előbb csináltunk, működjön. A Caio Perico Heist tartogat magában egy bizonyos Elite Challenge-et, amit neked kötelezően, kutya kötelességet teljesíteni. Mi az az Elite Challenge? Hát én ezt szépen nektek felvázoltam a netes infók alapján, mert így működik. Az Elite Challenge kérem szépen úgy működik, hogy teletáskával hagyd el a szigetet, ugye ezért mentem el a festményért, meg ugye az aranyért, hogy átglitcheljem a falat, és tele legyen a táskám, tehát zöld legyen. Ne vegyenek észre, tehát hogy egyáltalán nem vesznek észre, őrök ne riadóztassanak be, tehát hogy nehogy az legyen, hogy egy őr talál egy holttestet, és akkor hoppá, riadó. A heist elsőre sikerüljön, tehát nincs újrakezdés, hanem egyből sikerüljön elsőre, és az egész heistot 15 percen belül kell megcsinálni. Hogyha figyeltetek, én 9 perc alatt toltam le, vagy 8, mikor mennyi, de a lényeg, hogy 8-9 perc alatt lehet nektek másfél milliótok, vagy több pénzetek, attól függ, hogy milyen a loototok, de az a lényeg, hogy mindig tele táska, tehát mindig tele kell lenni a táskának, tök mindegy, hogy mivel tömöd meg, de én erősen ajánlom, hogy arannyal és vagy festménnyel, de opcionálisan mégiscsak arannyal, és ne kérdezzétek, hogy hogyan függ össze az internet falból kitépő és glitcheléstől az, hogy most ezt az Elite Challenge-et le kell tudnod, tehát
Igen, igaz az Elite Challenge, hogy egy kicsivel több pénzt kapsz, de nem is a pénz miatt, hanem hogyha nem sikerül az Elite Challenge, akkor a glitch sem működik. Nem tudom, hogy ez miért, meg hogy hogy van kitalálva, mert én lényegében a Rockstarnak egy butaságát, egy bugját használom ki, és ő azt mondja, ő már pedig azt mondja, hogy ezeknek a challenge-eknek itt sikerülni kell, amit felsoroltam itt nektek, és igazából ennyit szerettem volna mondani a végére, illetve ha bármilyen kérdésed van, nyugodtan írd meg nekem kommentbe, amennyivel játszol, de le vagy égve, és nagyon szeretnéd, hogy gyorsan meggazdagodj. Hát így működik magam részéről, minden 8-9 percben én beszerzek egy jó kis 1.600.000-et, szóval, ja. Aztán lényegében ugye nem is arról van szó, hogy én most letöltök bármilyen hacket, mert tehát lényegében ez csak glitchelés, ami szerintem nem minősül hacknek, mert a játéknak a butaságát használom ki. Ennyit szerettem volna a végére mondani, remélem tetszett a videó, ha igen, akkor tudod mi a dolgod, like, comment, feliratkozás. Aztán őszintén ezek nem tudom, hogy mikor fogok videózni, tényleg nem tudom, hát majd lesznek videók, nem tudok semmit se ígérni így előre. Még egyszer köszönöm, hogy megnéztétek, ha kérdésétek van így a Kaio Perikóval kapcsolatban, vagy bármivel kapcsolatban, nyugodtan írjátok meg, nem kell szégyellősködni, és ennyi. Úgyhogy, sziasztok!